Egy évszázadok óta virágzó hagyomány, ami százezreket mozgat meg a 21. században. A csíksomlyói búcsú. A napba öltözött asszony tisztelete ősi időkre nyúlik vissza Székelyföldön. A csíksomlyói búcsú első említése az 1440-es évekből való, amikor 4. Jenő pápa a csiki hívek segítségét kérte a ferences templom felépítéséhez, és jutalmul búcsút engedélyezett Somlyón. Már ebben az időben is szép számmal gyűltek össze itt a környékbeli települések lakói az év különböző Mária ünnepein, majd tovább erősítette a szűzanyakultuszt, amikor néhány évtizeddel később elkészült Európa legnagyobb fából készült gótikus Mária szobra. A monda szerint a pünkösdi búcsújárás azzal kezdődött, hogy Erdély ura, János Zsigmond 1567-ben unitárius hitre akarta téríteni népeit, és a ferenceseknek megparancsolta, hogy hagyják el Csíksomlyót. A szerzetesek azonban ezt megtagadták. István, Gyergyó-alfalvi pap pedig tüzes szónoklataival hadba szólította a gyergyóvidéki és csiki férfiakat, akik a pünkösd előtti szombaton megfutamították János Zsigmond seregét a tolvajos tetőn. Ezután nyírfaágakat tűztek fegyvereik hegyére, és diadalmasan vonultak Csíksomlyóra, ahol hálát adtak a szűzanyának, hogy megmaradhattak őseik szent hitében. A hagyomány szerint azóta zarándokolnak a székelyek minden évben ugyanezen a napon Somlyóra. Az elbeszélt monda történelmi hitelessége kérdéses. De az tény, hogy a 16. század második felében, amikor szinte minden magyar csatlakozott valamelyik protestáns felekezethez, akkor Székelyföldnek ezen a vidékén megtorpant a reformáció. Ha nem is minden évben, de bizonyítottan voltak pünkösdi búcsújárások már ebben a járványokkal, politikai fordulatokkal és háborúkkal terhelt időszakban is. Az egyik török-tatár támadás idején még a templomot és a kolostort is felgyújtották, de a Mária szobornak nem esett bántódása. A török kiűzése után ismét virágzásnak indult Csíksomlyó. Az új rendház mellé nyomdát és iskolát is építettek a ferencesek. Ekkor születtek a ma is ismert passió-játékok, és egy püspöki vizsgálat után csodatévőnek nyilvánították a kegyszobrot. A búcsújárás egyre nagyobb tömegeket vonzott. A 18. századtól már a moldvai csángók is részt vettek rajta. A 19. századi út- és vasúthálózat kiépülésével egyre távolabbi vidékek zarándokai is eljutottak Csíksomlyóra. A 20. század történelmi viharai közepette már nem csak a hithez, hanem a magyarsághoz való ragaszkodás jelképévé is vált a csíksomlyói búcsú. Egyre szélesebb tömegek élték meg az együvé tartozást a Trianon utáni években, a kismagyar világban, majd amikor Erdélyt ismét elszakították Magyarországtól. 1949. június 4-én már 100 000-es tömeg gyűlt össze. Márton gyulafehérvári püspök a gyimesi legények gyűrűjében lovagolt be Somlyóra, nehogy letartóztassa a román rendőrség. Rövidesen azonban elfogták Erdély püspökét, és betiltották a búcsújárást. Néhány év után, ha rejtetten is, de újraindult a búcsújárás. Hiába akadályozták a hatóságok, hiába félemlítették meg az embereket, a hívek egyre nagyobb számban látogattak Csíksomlyóra. A rendszerváltást követően minden korábbinál nagyobb lendületet kapott a búcsújárás. Zarándok csoportok sokasága látogat el napjainkban Magyarországról, a Kárpát-medence különböző pontjairól és szerte a világból. A nagymisét az óriási tömegek miatt már több mint 30 éve a Kis-Somlyóhegy és a Nagy-Somlyóhegy közötti nyeregben tartják. A hithez, szülőföldhöz, nemzethez való ragaszkodás egyedülálló példájává vált a 21. századra a csíksomlyói búcsú.